Vaj. Sziasztok Nem, gyerekek! Én Karanul 2 vagyok, és most egy Bedwarsos videót fogunk bemutatni, úgy szint farkasókával. Sziasztok! Véded az ágyat, vagy védjem? Hát erre tudod a választ, te véded. Ó, Nem szeretem védeni. Ó, ez Messi Peti gyerek. Őt ismerem. Survival szerveren találkoztunk. Szia! Ahó, felismersz? Biztos. Ahó. Azon gondolkodtam. Azon gondolkodik, hogy felismere. Tudsz szépen írni a gyerek. Vigyázzatok! Már! Ti is láthatjátok gyerekek. Ám. Ilyen szépen ír. De az egy dolog, de figyelj! Az lehet, hogy lekukizod a Messi, de nem vagy te Peti Messi. Jó, azt most elég hülye voltam, de nem is ezt... Jaj, de jó, van egy vasú. Jól mondod, bazd meg anyad. Figyelj. Szerintem rage lesz ebből. Az lesz a vége, hogy rage lesz, és mi fogunk veszíteni. Ki ez a koronaboltos? Mi ez a koronaboltos? Hogy néz össz ki? Ilyen skin. Kiírtam, hogy vidi van. Mi legyen a videó neve? Neki, hogy... Nem tudom, majd kitalálok. De gyerekek, nézzetek milyen a skinem. Ó. Megsültél. Kicsit már fölgyulladt a karaj. Ragadtam. Sőt, köszönöm. Én vettem el. Nem, én. Itt van nálam nekem. Ja, csak akkor ez egy másik. Ez a koronaboltos, ez amúgy hogy néz ez ki? Ja, nem. Amúgy én tudok venni 2 koronát, mert már van 200 B. És egy korona 100 B. És egy darab koronát be tudsz váltani 10 darab vasra. És egy darab koronát még 5 aranyra. Hát a textúrában az úgy néz ki, ilyen mosolygó smiley, ilyen. Hát most ilyen smiley, ilyen kocka smiley. Textura. Na, felöltözünk. Hát kíváncsi leszek, mi lesz. Remélem, hogy megnézed ki Elman ezt a videót, és akkor majd... Hát ja, remélem. Meg te is Messi Peti. Ugye Messinek fogom mostantól hívni. Ha már kopizza, akkor kopizza. És akkor már az lesz a neve. Jól de van. tudja, hogy csak kommentbe te fogja írni. Tudja, hogy kommentbe izélni fog. Szerintem a videót sem fogja látni, de mindegy. Nem baj. Majd megpróbálom megváltoztatni a nevet. Ja, és igen, aki látja ezt a videót, az légy szíves, és tudja is, az mondja el, hogy hogyan kell megváltoztatni a csatornám nevét. Mert nem akarom, hogy az legyen a neve, hogy Bence Juhász, úgyhogy elég rossz. Én addig itt fedem, amúgy jó túr van az ágyat. Ilyen aranyos. A gyerek leesett a Killerman. Ne, meg is érdemli. De Killerman Messi is meghat, Peti. meg Messi Peti is. Hát, ezért nem kell előre menni. Hát, látod. Ja, és itt a újításokban már meg lehet nyitni a társadból is, meg más emberből is a boltot. Ami egy kicsit rossz újítás, mert közel van hozzád egy gyereke. Miért úgy mondom, hogy gyereke? Szóval közel van hozzád egy gyerek, és hát és akkor kinyitod a boltot, és közben le akarod íjazni, úgyhogy szivatós is. Meg jó is egyben. Várj, ma megnézem. És kajak! Ugye ezért rossz. De messziről mondjuk nem, mert mondjuk ilyen messziről nem. De Ilyen messziről? Messzi? igen. De ez egy messzi. Messzi Ott és van egy... a arany. Azt hittem, hogy itt nincs út már. Jó van, itt építket. Építsél már. Jaj, de aranyos, huncutka. Jaj, de... Ó. És ő ölte meg, hát... Ez felháborító, gyerekek. Ide kuksizoma. De most miért jössz ide? Te. Mert ő megteheti. Nem teheti meg. Mert nem. Itt én videózom, hely. Mi a retek? Ja, és a komment az ne arról szóljon. Elemis. Bakker. És szerintem el kéne mondani, hogy a komment az ne arról szóljon, hogy itt
Nyugodtan köszöngetek szíthatjátok. egymásnak. Igen, de ne nagyon szidjátok, ha lehet a videót. Szíthatjátok, csak ne nagyon. Nem parancsolom Azért, meg, hogy nem szíthatjátok, persze. hát jó, nem, de azért, ha lehet, ne nagyon. Ja. Lehet szidni, de ne úgy, mint az egyik ismerősöm. Ok, el is történk az ágyunkat. Akkor jó van, az gyorskör lesz, nem baj, ez Ah. jó, ez tökéletes lesz. Gyere csak. Legalább kérsz. belefér a 10 percbe. Hát ja. Ó, 2 aranyom van. De jó nekem. Csesztetem, hogy miért lehet kinyitni. Ja, és amit az én Köszönöm. kommentemben láthattatok, azt írtam bele, hogy... Aj, mi az? Már nem is tudom, mit írtam. Ott a gyerek, de ne zavarjon semmi. Ó, 4 aranyam van, 4 aranyam van. Szia. Szia. Gyere csak. Mint én el is rejtek a ládikámba. Most leesik a gyerek, lesétál. Ja, és kommentben, hogyha írtok nekem, akkor visszaüzenek, és nyugodtan, ha akartok, akkor játszhattok velem. Farkasókával is. Hát Zsoci az nem tudom, hogy akar-e játszani. Ő nem olyan játékos, mint én. Ez játékos. De bakker, most köszi, hogy beépíted itt a falat, és hova rakjam le a ládát, te? Úristen. 5 arany egy vaskod. Nem, hát nekem csak 2 van. Várja, az Nekem van 3. Akkor add majd ide. Várja, ne, Yeah. várja, megnézem mennyi egy, és akkor tudunk venni lehet. Egy arany. Meg egy iron. Ez az. De Tudsz venni egy ilyet. Iron, de nekem van egy ilyen. Te. Jaj. Meg nyilam is. 10 nyilam van, úgyhogy nehogy vegyél nyilat. De már vettem. Mindegy. Nem tudtam, hogy vettél. Ide most én lerakok egy ládát, és hogyha Messzi Peti ezt beépíti, én kinyírom. Sőt, hogyha kis nyitja, akkor is kinyírom. Istenem, hova Ja, itt tegyem a vannak a- ládát? Villiger. Olyan jó cuccaim vannak, és nem tudom hova tenni a ládát. Itt egy gyerke, segíts, bakker, Jövök. meghalok. Hú, kicsit Jó, megkezdte. meghaltam. Kicsit meghaltam. De csak Igazán nem. kicsit. De me. Az me akart lenni, vagy ne? Menekülök. Az mi? Nem Na, meghaltam. aki látja ezt a videót, bakker, úgy belagoltam. Na mindegy. Sziasztok. Ezért Ez az megfizet. egy videó, ennyi lett volna. És... Értelmes videó volt. Ja, Sokáig tartott. igen. Na mindegy. Sziasztok. Sziasztok!